Csini vagyok, ó, de csini. Csini vagyok, csak picit kacét. És Lamnini, egy lány, aki többné nem facél. La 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 la. Csupa bűváj, ó mi bűváj, ó e tájban, hol bujkál a báj. Húzd el a segget, basz meg! Olyan csini, hogy a szememnek sem hiszek én. La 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 la. Nézd a bájos arcocskát, ki visszanéz. Visszanéz hol? Ki lehet a csábos hölgy, csak én. Ki melyik hol? Csini a rohal, csini a pofé, csini a mocsol, csini vagyok én. Csodás vagyok, varázslatos, boldog szívem vadul kalimpál, hiszen